Mihályi Helga vagyok, törzsgyökeres miskolci lakos, lokálpatriótának mondanám magam. Egész életemet ott töltöttem, oda jártam általános iskolába, középiskolába és egyetemre is, és most már 16. éve ott tanítok az egyetemen. Egészen 17 éves koromig semmiféle élményem, tapasztalatom, képem nem volt a zsidókról, a zsidóságról. Miskolcon, vidéken ez nem volt soha téma. Bár tudtam, hogy nálunk is van egy gyönyörű zsinagóga, egészen pontosan a gimnáziumom tőszomszédságában, de oda is csak felnőtt fejjel jutottam be először. A barátaim 2 évvel idősebbek voltak nálam, a középiskolás barátaim, és amikor ők ide kerültek egyetemre, a mai Corvinus egyetemre, akkor én is egy párszor eljöttem és meglátogattam őket, hogy hogyan élnek itt Budapesten, és megismerkedtem az egyik évfolyamtársukkal, egy fiúval, aki az első és nagy szerelmem lett. Ő az első pillanatban mondta nekem, hogy ő zsidó, amit akkor még igazából nem értettem, hogy ennek van-e jelentősége, vagy mi a jelentősége. És ahogy elkezdtem feljárogatni, gyakorlatilag 1,5 éven keresztül minden hétvégémet itt töltöttem Budapesten, az ő családjuknál, akkor egy egészen különleges, és ahogy szoktam mondani, egy csodavilág tárult elém, és egy csodavilágba csöppentem. Ők nem voltak vallásos zsidó család, igazából csak a húga volt az, aki étkezésében, az étkezési szokásaiban tartotta a hagyományokat, de a mindennapokban nem volt ennek semmi jele, hogy ők egy zsidó család. Persze voltak olyan apró, a lakásban olyan apró ereklyék, amikről később megtudtam a történetüket, hogy hogyan és mind kapcsolódik az ő életükhöz, de a hétköznapokban tehát ez nem volt különösen kérdés. Ugyanakkor mégiscsak áthatotta az egész életüket az ő zsidóságuk, a szellemiségével, azzal a közösséggel, azzal a családdal, azzal a baráti társasággal, amiben a mindennapjaikat élték. Azt lehet mondani, hogy a felnőtt létemnek és az, hogy aki ma vagyok, ennek az egyik legmeghatározóbb 1,5 éve volt, a felnőtté válásomnak legmeghatározóbb 1,5 éve. Olyan emberekkel találkoztam, akiket ma ugye mondhatnánk celebnek, akkor még ennek a kifejezésnek 20 évvel ezelőtt sok értelme nem volt, akiktől olyan érdekes dolgokat, olyan életbölcsességeket és tapasztalatokat hallhattam, amiket aztán én, ha lehet így mondani, beépítettem a saját életembe, és a mindennapjaim során ezeket használom, próbálok ezek mentén élni és gondolkodni. És hát bár csak 1,5 év volt ez a szerelem, azért a barátság az utána is megmaradt, és nagyon-nagyon fontos, hogy az egész család és az egész baráti kör mély szeretettel fogadott. Tehát soha nem éreztem azt, hogy nem tartozok közéjük, hanem abszolút egy olyan személyként fogadtak, aki a családnak és a baráti körnek a része, és mindig hálás leszek azért, hogy a felnőtté válásomat ilyen élményekkel gazdagították.